Szóval, srácok, én csirke nyelven elmondtam. Ja, sziasztok! Azt úgy... a csirke nyelven elmondtam azt, hogy sziasztok! Igen. Tudom, nem a megszokott hely, hogy én egy csirkefarmon kötök ki. És itt vagyok én is. Bennegúz. Igen, Bennegúznak hívnak, Dombóvár Bennegúz. Meg egy csirke, ami 100 kiló, naponta 5000 kell legyen nálad, de az egy pénzem úgyse. És neked? Bocs, a csirkék túl idegesek, esküszöm. Magánélete van. Mai videóban megmutatjuk, hogy a csirke... Hogyha nem szokásos ez a hely, akkor mutassunk már végig, hogy hol vagyunk. Most, hogyha nem szokásos ez a hely, akkor... Hát itt az Zol, ide szoktak tojni. Mondjuk bocsi, attól függ, hogy nincs lámpa eléggé. Jó, a fény kód. A csirkénk van, és egy... Hap. Szia, Jeske. Ez itt egy mostanilag épülő szállodó. Ezt ne nézzétek, jó? Mit? Hát ezt látod át, mert nem jutottunk vele semmire szinte. Na, és őt megtanítottam repülni. Repülő. Sasokkal akarjuk ezeket a mi... Remélem, hogy ez nem volt benne a videóban, hogy az ilyeske fosó. Csak így megyek arra felé, le akarom videózni, azt mondja, annyit láttok, hogy a hátsóján így a barna festék így... Ilyeske! Remélem, hogy ezt nem vette fel a videó. Undorító. Picasso, Még undorítóbb! Hát nem találok Guinness-et, mindjárt megnézem. Amúgy Bennegúzéknál vagyok. Igen, nálunk van. Az első videó, ami náluk van, és velem. Több videó is lesz majd a Bennegúzzal. De elvileg ez az első. Amúgy igen, ez az első. A Kucsera Attila szerepelt már néhány videómban, amit úgy széthülyéskedtünk. Igaz? Igaz, srácok? Amúgy írjátunk már a chatre, hogy van-e csirkétek, meg... És ha van, akkor mennyi? Hát ez fontos. Fontos, hogy mennyi van. Igen, meg éheske, fehér nyakú, cuki... Hol van cukitarej? Ott a legbarnább nyakú cukitarej, izomka, nem tudom, hogy mi a neve, Cukitarej a kedvencem. Nekem is a kedvenc csúkom, zárójelben, mert a kacsám is kedvencem, mint a tyúk. És mindjárt ráfogom. De én amúgy a tyúkomat jobban szerettem, mint a tyúkot jobban szerettem. Én meg a kacsát. Amúgy kameráz már egy picikét te is, mert szinte csak te vagy a képernyőbe, mert most látod. Kamera. Na várjál, ezt átveszem. Ezt átveszem, nyugi, nincs elég munkám. Kot. Várjál, már fog már meg! Hallod, 200 kilós szar a kezem, ez fog meg. És fordítsad meg a kihez. Jó. Sziasztok, várjál most téged. Tűdit. Nézd! Na, mostantól srácok, ti szemvizsgálók lesznek. Nézzétek meg. Egészséges a szeme? Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek egészséges a szeme. És a lába? De várjál, nem látják. Nézzük, hogy mennyire sas. Oké, na, nézzétek, szájszáj kis madár. Csak a csirkét mutassad, jó? Oké. Most csak a csirkét nézzétek. Szó szerint lecsapta a kezem. Ne fáj! Betereljük őket az olba. Jó, menjünk. Várjál. Menjetek easybe. Menjetek. Most mutassad rám benni. Ennek a botnak a neve terelőbot. És ilyen hosszú. A ti nevetek, hosszos lett a tablet, megfigyelő bot.
Menjünk? A olba akarjuk őket beterelni, és akkor újra bezárkózzuk magunkat. Bazd meg! Mozdulj már! Várjál, ez videó, nem kéne benne csúnyán beszélni. Gyere! Na, mi nem robocskák ezek? Várjál, a fehér is menjen. Jó, menjetek. Oda be mindenki. Nem, Oda befele, a nézők sokasága kerget titeket. De hallod? A nézők sokasága kerget titeket. Megkoppantottam a nézőim. Na, így. Most már nem kell, vigyük be őket, jó? Jó, Még a felvétel amúgy. megmegy, persze. Figyelj, majd menjünk be, azt akkor majd... Na, Figyelj, akkor fogjunk meg ketten egy csirkét. jó, de én nem tudok De megfogni. őket... Ó. Akkor majd egyet viszek, és majd megfogom a kijelzőt, azt majd... Egyet. Na, most a Levi megpróbál. Mi a fó ezek? Te meg menj oda a Levihez. Te, na. Ott jön. El fog menni. Türi. Én annyira mondom, hogy el fog menni. Arra menjél! Csike! Befelé! Hallod? Ezek nem félnek. Illetve tartozott föl, bazd meg! Na, megfogod. Na, tiédek a néző. Ez inkább a bennekú szolga legyen. Szia! Én addig félkézzel megpróbálok. Felé! Egy bement! Egy bement, nem tudom, hogy. Itt meg fut egy. Segítek a botta. Nem! De mi a fa? Na jó, ez nem fél semmitől. Na nézzük. Jó, botta. De nem! Jó van, menjél be! De ahogy meg repülni nyisd az ajtót. Egy pillanat csak akkor... Nem akarsz túlba menni? Menjél, fuss! Világít bent a fény. Ez pont jó énekelted amúgy. Nincs tojás. Igen, az a legfontosabb amúgy valamiért. Amúgy mindenkinek boldog húsvétet szeretnék kívánni, és boldog ünnepeteket. Hobbár. Mai nap kezdődött el a tavaszi szünet, ez csak egy kis ilyen zárójel, mert szeretek dumálni. Azon gondolkodok, hogy egy picit mind a ketten szerepeljünk a kamerába. Hova rakjam? Most ez egy jó kérdés. Mondjuk, nem tudom, hogy mennyire fog menni, hogyha én titeket ide leraklak. Így, talán semennyire. Ezt nem fog tetszeni. Látjátok a lábunkat? Nagyon örülök neki. Van egy ötletem, nézd, így látunk. Így látunk minket. Majd belenézek, hogy látnak-e. Belenézek. Aha, látnak idáig. Ez idáig. Az jó? A fél, akkor majd néha le is fogunk guggolni. Ha elkapunk egy csirkét, mint például cukitegét. Vagy egy kacsát, mint például éheske. De ne, jó, akkor annyi. Tapna, hogy Ne kormolja a kezem. a nézők Fehér a nyakú. nézők. Valamiért engem de... tesó! Itt van éheske, ez a repülőcsikön. Inkább doráló! Meg vagy. 100 kiló, gyere! Várjál, most a 100 Ott van éheske, látjátok? Látjátok? Mindenki látja? Anyám, nem cukitad! Álljál meg! Azt mondom! Azt mondom, hogy igaz, akkor meg az. Hol van cukitad? A kezembe. Szia! Jó kedvencem! Az árnyékú miatt amúgy szerintem nem olyan sokat láttok. Na, nézzétek, itt van. Itt van a nézősor. Na, nézzétek, dobjatok egy lájkot, ha tetszik a csirkany feje. Amúgy annak én is örülnék a like-nak. És iratkozzatok föl, hogyha még nem tettétek meg. Egy kis... Mindjárt vége a videónak amúgy. Igen.
Ha még jó, nincs is vége. Legyen 10 perces a videó, fog már légy szíves cuki tarét. Egy pillanat. Egy pár Itt van perc. tényleg egy pillanat. Figyelj, gyere ide a fényhez, hogy legalább a kiköszönés jó legyen. Gyere bele, ide most közel hozzám. Na, ez volt az első videó velünk. Hello!